Baribonból. Abból ez egy táska lesz. Milyen táska? Ez sporttáska. Na, lássuk a sporttáskát. Meglátod. A szuper táska lesz. Ez az enyém. Igen? És hol az enyém? Az minden megkészítem. Na gyerünk. Csak azt fölveszem a táskát. Jó. Mert nem kéne tankolni volt. Hájdat adni, nem kell fölvenni a táskát. Nem. Nem ezt, mert nem indulok ki. Nagy hidegbe. Akkor fel kell venni egy pulóvert, ha hideg van, nem? Megfogadom a fényképezőgépet. Nem. Én fogadom meg a Most gyurmázunk, Kutyi, most Én fogadom a most azzal fényképezőgépet. foglalkozzál a gyurmával. Nagyon szép a fényképezőgépet, apa. Köszönöm. Neked meg a sporttáskád. Csak kell szedni belőle az. Akkok. Az micsoda? Ez az állat. Az ákkoákkok? Szétfogtam. Ebben lakik a fészekben. A mókusz ebben lakik. Ott lakik? Igen, ott lakik. És hol van most? Ő meg kolára belelakott egy labdába. Labdába? A mókus? Igen. Miért csinálta? Ide belegúpfántálvett a mókusz tegnap. Szegény mókus. Most már csinálkad még egy fészeket. Ebből. Azt úgy kell, hogy összedúrod, és így kell apa. Összedúrod az ilyen, hát, AP-re. Hova tűnt az a darab? Megvan. Tessék. Milyen lesz ez? Ez a drépa orros hol lesz? De egy pakpatal virág lesz, ez nem egy virág lesz, hanem ez egy gyönyörű szép állat, ami nagyon aranyos. Hihi. Milyenféle állat? Milyen hihi, lett belőle egy madár lógóka. Hihi. Lett belőle egy lógóka. Egy madárlógóka lett belőle? És mit csinál a madárlógóka? Lepottyant. Fölvettem egy lúdot. Úgy nézek ki, mint egy lúd. A farkát beledugtam a durmába. Jaj, de jó. Paf. Ezt így bűtökedni kell, apa. Mit csinálni? Stop. Szét kell húzógatni. Ez egy adal lesz. Úgy tényleg a bárni barátai úgy csinálta, azt széthúzta és boxolta. Itt hogy. Így boxolták. Nagyon jó. És így húzták. Így kell húzni, apa. Nagyon szuperül húzod. Ulárió, fulárió. Ja, készített darabba kábelekből. Csinált. Itt bellakik a mókusz, amikor nem alszik itt a faágakban. Ezekben. Akkor alszik ebben a fészekben. Igen. Fú. Össze kell gondolni, amíg meg nem folytódik itt a mókusz az ágyikban. Ja, fölkelt, nagyon tuki mókusz volt, akkor bezártam az ádolat. Itt van a mókusz. Szia mókusz, levetted a kapucnit, aztán úgy néz ki. Az a kapucnia? Melyik? Betettem az ágyikóba. Jaj, de jó, itt van még egy. Mi hol? Ott. Hoppá, eldobtam ez nem jó mókusz. Nem jó Ez mókus egy volt. gókot volt, amit most adtál nekem. Ez egy olyan mókusz volt, ami betázott. És közben elhajolt. Mi van örült macska? Szét kell itt húdogatnod. Amit most dúrok neked, azt
Itt kell húzogatni, így. Ez egy ajándék lesz, apa. Na, milyen ajándék? Na, hát akkor ez egy ajándék lett. Szuper. Köszönöm. Jaj, de jó. Na, mi van benne? Kis mókus kapucnival. Az ajándék. Tessék, visszaadtam. Köszi az ajándékt. Hova mész? Ez a te ajándékod, apa. Hova mész, kutyi? Repülő.